Sziasztok gyerekek! 35 fok van, ülök itt kinn a kertben a pavilon alatt, ami egyrészt jó, mert ugye az árnyék véd a nap hevétől, de ugyanakkor a meleg levegő meg nem tud felszállni, és itt melegebb van, mint egy kicsivel odébb, ahol jobban jár a levegő. Ilyen az ember, szenved a melegtől, szenved a hidegtől, szenved a fájdalmaktól, és akkor bekapcsolom a netet, rákattintok egy hírre, és ugye hol máshol lehetne ez, mint Amerikában, hogy egy fiatal 12 éves lány nem érzékeli se a fájdalmakat, se a hideget, se a meleget, és az ember már összecsaphatná a kezét, hogy hű, ez aztán a királyság. Az ember beüti a kezét, egy apró kis, hogy itt a bőr, ha beszakad itt a körömágyna, hát micsoda borzasztó fájdalom lehet, egy apró kis, ha például papírral megvágjuk az ujjunkat, annyira tud fájni, beütjük a kezét, hogy kisgyerekek esnek, kelnek, sírnak, mennyi fájdalom. A kánikulába izzad az ember, majd kibújna a testéből, télen meg fagy, és ugye remeg, és brinzlizik meg, remeg a hidegtől, és hát mindettől megszabadul a kislány, és akkor miért mondják erre, hogy beteg? És ugye azt írták, hogy egy különleges betegségben szenved, és csoda, hogy még életben van, ugyanis ezek a fájdalmak, ezek nagyon sok mindentől megóvnak minket. Aki például nem érzi a hőt, az nyugodtan megfogja a tűzforró lábost, vagy valamilyen edényt, és félig elégetheti a kezét. Aki nem érzi a hideget, az megfagyhat a hidegben, és aki nem érzi a fájdalmat, az nem veszi észre a ráleselkedő veszélyeket, és sokkal nagyobb bajba kerülhet, mint amekkorát a fájdalom elviselése okoz. És hogyha az ember ebbe komolyan belegondol, gyerekek, akkor megint csak arra a következtetésre jut, hogy minden értünk van, és a Jóisten csak azért engedi meg a fájdalmat, és csak azért engedi meg a szenvedéseinket, és a különböző szélsőséges, kellemetlen és kellemes megtapasztalásainkat, mert ez minket szolgál, és ez vezet el minket az életre, és ez óv meg minket a szellemi haláltól, ahogy a fizikai haláltól, a fizikai fájdalmak megóvnak, és azok hiánya bizony hamar a fizikai halálhoz vezet, ugyanúgy a fizikai és a lelki fájdalmak is mind, ugye tágabb értelemben véve, a szellemi haláltól óvnak meg minket. Ezért adjunk hálát a Jóistennek, bármennyire is nehéz az embernek azt mondani, hogy hú, hálát adok, hogy fáj, hogy egy sípa bögölj, vagy mit tudom én, hogy este kijön az ember, és akkor a szomszéd lovaitól átjönnek a nagy bögölyök, és szívják az ember vérét. Ha elfekszi az ember a vállát, akkor az sajog, be van gyulladva a nyakam, akkor nem tudok fölnézni. Tehát ezek az összes fájdalmak és szenvedések, amiket végigélünk, ezek mind értünk szolgálnak, és hála jó Istennek érte. Sziasztok gyerekek! Hello.